Eneos, Japán első számú motorolaja, importőre a Szakálmetál autóalkatrész. Oh, basszus, elnézést. A vezetés közbeni telefonálás az egy veszélyes, káros és eleve egy olyan magatartás, amit kerülni kéne, viszont az emberek valahogy mégsem képesek rá, elég, hogyha csak néha átnézünk a forgalomba, de én nem vagyok elszent, bevallom, hogy velem is előfordult már, habár próbálok ellene tenni. Most meghívtam Forgács Mariant, a BeSocial-től, aki egy közösségi média szakember, hogy elmondja nekünk azt, hogy miért van, hogy nem tudjuk letenni a telefonunkat, és hogy mit lehet ez ellen tenni. Úgyhogy az elkövetkező egy órában erről fogunk beszélgetni. De előtte egy kis meglepi. Ja, de már így azonnal? Megy a tartalomgyártás. Szükségi média. Nem, túl nagy tiszteletet teszem. Nem, de ne tegyél, mert szükség lesz a telefonra, kérlek, úgyhogy egy telefont, hogy használd el napközben. De tudod, milyen értesítések jönnek? Nem lesz várjuk. Nem, oké. Értesítések jönnek, a Tindert majd blőrözzük. Jó. Na és mi? Ez ilyet sose használtam. Ez egy Fiat 500-as. Szerintem ez tökre ismerős neked. Nagyon jó. Akkor zseniális. De várjál, lecseréljem el cipőmet? Mehetsz, mezitlál, becseréljük a cipődet, ahogy tetszik. Mert ahogy szoktál vezetni a hétköznapokban. Így szoktál vezetni a hétköznapokban? Akkor. Ez ciki. Ne haragudj, egy díva, vezetés közben is díva. Nekünk csak díványban. Na, szóval. Amíg itt Dani beállítja neked az automata váltót, mert hogy te egy elektromos autó user vagy, elmondom a feladatot. Igen. Szóval, hogy ki kell menned autózni. Malibut állítottál be? Egy ilyen partmenti? Azt hiszem, igen, egy ilyen szép szerpentin, Amerikában valahol. Egy tengerparti szerpentin valahol ott Malibu környékén, nagy kétsávos út, pici Fiat 500, amit ismersz, és autóz egy kicsit, okay. Aztán megnézzük, hogy hogy megy, és akkor szeretném, hogyha mondjuk közben posztolnál egyet Instára, vagy valami, és hogy a közben hogy megy. De én nem csinálok ilyet az életben. Nem. Tényleg nem csinálok ilyet. Tényleg nagyon odafigyelek erre. Eskü. Ezért csináljuk a szimulátort. Igen. Hogy milyen... Biztonságos körülmények között dolgozunk. Nem tudjuk, hogy mit fog megmutatni a kísérlet. Jaj, ott egy stop tábla. Vagy mi? Nem szükséges megállni, itt még egy balos. Így van, igen, és akkor itt kiérkezünk a gyönyörű útra. Jaj. Tekerd vissza a kormányt, mert belevisz a... Nem tudok ilyen, nem. Tegyél egy kettest. Tegyél egy kettőt. Nem húzod magad felé, maga lefele. Aha. Kettes. De közben... Hármas. Jó, köszi. De ez a tapasztalatokból kiindul, hogy egy picit gyors lesz. Ja, igen. Itt igen. A kanyargós itt ezen a részen, és a sebességérzet így a szimulátorból nem igazán jön vissza. Szóval nagyjából ez már, hogyha most 70-nel mész egyébként, lehet, ja, hogy nem érződik, de... Ja. És akkor itt lesz egy erős, jobbos kanyar, szóval érdemes még egy picit... Meglassítani a kordét. Így van. Ja, de már is ráadásul ez ugye az a baj, vagy nem baj, de hogy az elektromoshoz... vagyok hozzá, akkor szemben ugye nem jön senki. Nem, senkivel nem fogsz találkozni. És akartam kérdezni, hogy ez visszatölt? Nem tölt vissza. Elég, hogyha csak a gázpedált használ. Nem, fékezni is kell, itt nincsen ilyen egypedálos mód. De nem, ez egy sima versenyautó változata a kis 500-adnak. De biztos van egy csomó közös alkatrészük. Az biztos. Igen, biztos, hogy igen. Például az ablaktörlő kapcsoló, az tuti. A kormány középen. Jaj. Parkoló autók, amit a vézen már jelentenék, hogy itt állnak az autók. Veszély. Jó, de ez Amerikában szabályos. Jó. Na. Si. Figyelj, én nem fogok tudni telefon nyomni közben. Nem tudom, látszik el. Jaj. Most vittem el pár bokrot, szóval... Figyelj, akkor... Terrendezést is. A Kaszkó még fizeti. Igen. Ja, és fel is szépen kellene fognom, ráadásul a kormány szépen kellene ülnöm, meg ilyenek. És egy ilyen 73 záróvonal átlépésen vagy eddig túl? Tudom. De hát nem az a cél, hogy gyűjtsem összöt, vannak ilyen plusz pontok. Ez nem olyan, mint a Pokémon, hogy szereznek itt. Hogy biztonságosan jövök a közepén, abból baj nem lesz. Hogyha esetleg kifutnak vad eléd, akkor is ki tud kerülni. Igen. Vadkára felkészülve. Na, bevállalsz egy Insta posztot? Egy sztorit? Azonnal neki fogok menni szerintem valaminek, de tényleg, tehát hogy konkrétan jaj, a telefonomat nem találom, annyira koncentrálok. Figyelj, itt megállok és innen posztolok. Nem tudtam, hogy vannak ilyen terepralis ambícióid. Ez nem áll meg magát. Hogyha nem fékezel, akkor nem, de igen. Most így talán megálltunk, igen. Figyelj, ez nem fog menni. Megállok, és előveszem a telefonomat, és kisztorizom, hogy... Várjál, ezt mindjárt kisztorizom, hogy mennyire ügyes vagyok. Így. Kész. Milyen az élmény? Hát szerinted nem látod, hogy nem lehet
please. Ez is új, de mondom, amúgy is próbálok arra odafigyelni, hogy ne nyomkodjam a telefonomat, és most, ahogy jöttem, azért figyeltem a körülöttem lévőket a közlekedésben. Kisebbségben vagyok. Kisebbségben vagy? Igen. És csak a pirosnál vagy úgy általában is? Mert ugye a pirosnál nem bünteti a rendőr ezt a tevékenységet, de hát, hogy a pirosnál, tehát hogyha forgalmi okokból meg kell állnod, vasútiak, igen, ott elmehetleg előveheted a telefonodat, ellenben vezetés közben már a mondjuk a GPS-be bepötyögtem biztos úr sem lehet kifogás, mert nem tetszik. Mm. Hát én azt láttam, hogy egyébként nem csak a pirosnál veszik elő ezt a telefont, és a kedvencem egyébként az így telefonálás. Azt majd kérlek, mint szakértő, magyarázz el, hogy miért történik, mert nekem nincs le. Az emberek lelkét nem tudom meg, hogy ki mitől fél, milyen sugárzástól, úgyhogy én továbbra is a közösségi médiával foglalkozom, nem tudom, hogy miért csinálják ezt, de ha valaki tudja, árulja el. Kommentelje be, hogy igen, kérlek. Fejtől 20 centire tartott, kihangosított. Igen, vagy rejtélyt, hogy mi lehet az oka. Nagyon jó volt, kösz. Na, elmentem. Akkor jöhet a következő? Jó, van még egy? Van még egy, igen, ami... Hadd száradjak meg az itt. Nem biztos, hogy lesz rá alkalmad, gyere, tarts velünk. Napszemekkel kint leszünk? Nem hiszem. Jó. Figyelj, az van, hogy ebből szeretnék egy ilyen kis hagyományt, hogyha meghívunk ide valakit beszélgetni, akkor őt megautóztatjuk. Itt nálunk. Van kedved ebben részt venni? Félek, nem olvastam el a briefet teljesen, mi az apró betűs rész. Jaj. Van lehetőség nemet mondani. Igen, igen, igen. A dolog, ez fontos része. Tekintve, hogy mi hívtunk meg, és nem szeretnénk gonoszkodni, van lehetőség nemet mondani, de én nem hagynám ki. Nem leszek besztori. Ajtót nyitok neked egy Mercedesbe. Van, aki ezért fizet? Nem így vagyok öltözve. Most tényleg így szálljak be. Nem, te fogsz Koszok vezetni. Nem leszel tőle. Így van, kitakarítottuk reggel. Kapott egy cicamosdást. Amúgy a veled közös videóknál konkrétan mindig rettegek, és ez neked nem gáz? De nincs mitől rettegek. Fontos. Nincs mitől. Fontos, hogyha nem tetszik a rendezvény, akkor szólj nyugodtan is, akkor van lehetőség. Ja, néztem. Most ez egy elnézést, a klímát bekapcsolva. Be van kapcsolva. Jaj, ne! Jaj, baszki! Oké, elég! Nekem lesz elég, ne haragudj! Én nem haragszom, de nézd meg, Anti, milyen csalódottan már, miket odagurulunk hozzá, jó? Csak ilyen szép lassan. Nagyon hamar elértétek a dolgot, úgyhogy megállhatunk. Jól van, Dani, akkor gyere, kérlek, fáradj vissza a podcast helyszínére, és akkor ott... Pedig olyan kedves fiúnak tűnt. Ez... Anti szereti, hogyha történésekkel kezdődnek a podcastek, és akkor ezért... Hát... Igyekszünk a vendégeket meglepni. Figyelj, én a történésnél általában egy kávét szoktam. Erre is van lehetőség, csak előtte a fontos dolgokat el kell rendezni, és akkor a kávé az majd utána következik, hogyha szeretnél fogyasztani. Kicsatolhatlak? Igen, köszi. Milyen volt? Revanson gondolkozom egyébként, hogy... Egy 4 órás meeting délután 4-től. Oké, majd hozzánk egyszer, csak azt. Hogy lesz valaki közösségi média szakértő, mert ugye a média szakember, ez mondjuk az én diplomámra is pont rá van írva, de hogy ez ennek egy ilyen eléggé behatárolt specializációja. Mit jelent egyáltalán az, hogy közösségi média szakember? Hát eleve az, hogy lesz valaki ilyen, mondhatnám azt, hogy fiatal voltam és kellett a pénz. Ezért elhelyezkedtél a médiába. Tessék? Elhelyezkedtél a médiába, mert kellett a pénz? Igen, de egyébként tök érdekes, hogy amikor kicsi voltam, akkor mi leszel, ha nagy leszel, akkor azt mondtam, hogy nyilván szeretnék a médiában dolgozni. Úgyhogy van egy rádiós újságíró és felnőtt oktató végzettségem, ami ha egy picit így a munkásságomat nézem, annyira szerintem nem ment félre a dolog. Igazából online területen dolgoztam mindig, és akkor, amikor betört a Facebook Magyarországra, és több regisztrált felhasználója lett a Facebooknak, mint az IVIV-nek, akkor kezdtünk el ezzel komolyabban foglalkozni. Tehát én az utolsó munkahelyemről, amikor eljöttem, akkor tanácsadó lettem, online marketing tanácsadó, és utána került a Facebook az életembe. Azt, hogy az ember elkezdi ezt kutatni, azt a munka hozza magával, vagy azért lett ez a munkád, mert elkezdted kutatni ezt a témát?
Teljesen őszintén sodródtunk az árral, mert hogy nem nagyon tudsz egy olyan dolgot kutatni, ami teljesen új, és mindenki csak kapkodja a fejét. Tehát azért 2010-ről beszélünk, 11-ről körülbelül, amikor ez így elkezdett kialakulni. Tehát, hogy akkor például nem találtál szenior közösségi média szakértőt, hiszen annyira új volt ez az egész. Tehát sodródtunk az ára, megnéztük azt, hogy mi ez az egész, és ha visszagondolsz te is erre az időszakra, akkor tényleg az volt, hogy az osztálytársakat jelöltük ismerősnek, a külföldi ismerősöket, és milyen jó, hogy megtaláltuk őket. Aztán a cégek elkezdték használni, és hogy ez az egész így elkezdett kinyílni. És az elmúlt években lehet már azt látni, hogy mi mindenre van hatása a közösségi médiának. Ugye a közösségi médiát nagyon sokan szeretik mumusnak megjelölni, hogy az emberi kapcsolatok elidegenítője, hogy a társas élet megnyomorítója, hogy a beszélgetések tönkretevője. De én azt gondolom, hogy ez egy tanulási folyamat, hogy az embernek ezt meg kell tanulnia használni, és akkor kifejezetten előnyös és segíteni tudja a mindennapokat. Hogy látod, hol állunk most ebben a tanulási folyamatban? Most már azért egy bő 15 éve velünk van, főleg, hogyha MySpace-t és hasonlókat számolunk, akkor akár régebb óta is. De hogy hol tart most az emberiség tanulási folyamata a közösségi médiában? Szerintem itt nem csak a közösségi médiát kell megtanulni, hanem az okostelefon használatot is. Mert hogy ez az eszköze ennek is, ugye ez a kettő összekapcsolódva adja azt a, hát jelenleg nem túl rózsás helyzetet, amivel kapcsolatban ugye kezdenünk kell valamit, hogy a képernyőidő az, hogy minden helyett a telefon nyomjuk, vagy minden mellett a telefon nyomjuk. Tehát ezt nem gondolom, hogy csak a social media megjelenése okozta, tehát hogy azért lehet élni egy-egy csatorna nélkül rövidebb, hosszabb ideig, de hogy ott van a telefon, ami a kezünkben van egy kulcs, egy ajtó, egy másik világra, ahová el tudunk menekülni, vagy tudjuk használni mondjuk a munkánkhoz, tudjuk használni ahhoz, hogy eljussunk olyan helyekre, ahová amúgy nem jutottunk volna. Tehát szerintem az általad említett veszélyek mellett nagyon sok lehetőség is van ebben. Egy zsáktelepülésen élő, zsákfaluban élő fiatal okostelefonnal a kezében körülbelül olyan esélyeket kap, mint egy metropoliszban élő fiatal, hogyha mondjuk fel akar törni, és van valami olyan tartalma, amit, vagy tudása, amit szeretne megosztani a világgal. Nagyon érdekes, amit mondtál arról, hogy ablakot nyit egy másik világra, hogy ez egyfajta elvágyódás. De akkor ez én azt gondolnám, hogy az elvágyódás igénye az úgy nagyon régen benne van az emberben, tehát hogy mondjuk a 18. században ilyen egzisztencialista regényeket olvastak azért, mert hogy valahol máshol szeretnének lenni fejben, de akkor mondhatjuk, hogy ez alapvetően nem a közösségi média hibája, hogy ez megtörtént, pusztán csak teret enged egy belünk élő vágynak. Én azt gondolom, hogy felerősítette és katalizálta ezt az egészet. Tehát az, hogy vágyunk mások elismerésére, és ezért élünk egy kirakat életet, és mutatjuk azt is jónak, ami egyébként nem az. Gondolok itt azokra a családokra, ahol mindenki tudja, hogy nem jól funkcionálnak, mint család, de mégis kikerül a karácsonyfa előtt a boldog, mosolygós kép, ugyanúgy a nyaralós kép, és ez csak egy példa a sok közül, de nagyon sokan konkrétan a kirakatban élik az életüket, és ugye próbálnak egy olyan látszatéletet mutatni, ami mások számára is vágyott. Olyan helyeken vannak, olyan ruhákat viselnek, olyan házban laknak, olyan koncerten vannak, tehát hogy a kirakatot építjük, és ugye azért régen a social media meg az okostelefon előtt is ott voltak ezek a veszélyek, amikor jaj, mit csinálok, ha ezt nem szabad, mert a szájára vesz a falu, meg fogják tudni, mit fognak hozzászólni. Tehát ez eddig is ott volt, csak így kinyitotta ezt az egészet, a social media, meg az internet, az okostelefonnal együtt, tehát bármikor híre megy annak, hogyha én valamit így vagy úgy csinálok. Beszéljünk egy kicsit az információ iránti vágyról. Tehát, hogy az embernek megint csak mondhatjuk talán, hogy egy ősi ösztön, hogy az agyunk úgy működik, hogy folyamatosan az újat keresünk, mindig szeretnénk megismerni. De hogy akkor miért van az, hogy most mindig a kezünkben van a telefon és pörgetjük, és hogy mondjuk 40 évvel ezelőtt, amikor a piros lámpánál álltunk a Zsigulival, akkor miért nem vettük a kezünkbe a Népszabadságot, hogy csak arra az öt másodperce. Miben hozott újat a közösségi média ebből a szempontból, hogy nem tudjuk letenni, holott a világra való ilyen mértékű nyitottság, mert tényleg több évtizede velünk van?
Egyébként csak ez, hogy elővenni a Népszabadságot és megnézni, hogy mi van benne, pont a múltkor jutott eszembe, hogy mennyire szörnyű lehetett az, amikor ilyen hatalmas nagy térképpel próbált valaki eligazodni, és nem volt GPS, hogy akkor ez most melyik utca, és hol kell lekanyarodni, hogy ez azért egy kicsit más világ lehetett. Teljesen a telefonunk függői lettünk. Nyilván vannak különböző tanulmányok azzal kapcsolatban, hogy milyen gyakran nézünk rá a telefonunkra. Egyes felmérések szerint van olyan, hogy percenként akár kétszer is, tehát hogyha visszaosztjuk azt a hatalmas számot, amit kapunk, akkor percenként akár kétszer is ránézünk a telefonra. Akár azt is, hogy milyen értesítés jött, hány óra van, mi újság, milyen időjárás lesz, és ez szerintem nagyon nehéz kezelni, és nagyon nehéz ebből kiszakadni. Van a social media detox, vagy a telefon detox, digitális detox, amikor próbáljuk ezt az egészet így elfelejteni és enélkül élni az életünket. Nyilván nehezebb és kihívást jelent, de szerintem ez egy nagyon jó teszt arra, hogy megnézzük, hogy mennyire vagyunk valójában függők. És egyébként, hogyha belegondolsz abba, hogy mondjuk egy baráti társaságban vagytok, lerakja mindenki a telefonját, és elkezdtek beszélgetni valamiről, mennyi idő után jön az a gondolat valakitől, hogy nem tudtok megegyezni valamiben, nem tudom. Egy vitás kérdés. Igen, nézzük meg, keressünk rá, kinek van igaza. Tehát azonnal veszed elő a telefont, és benne van a mindennapjainkban, és nem feltétlenül azt jelenti, hogy akkor most végigpörgeted, hogy mi újság a TikTokon, és milyen trendek terjednek éppen, hanem a beszélgetés tovább lendítése érdekében nézed meg azt, hogy akkor most kinek van igaza. Jó, de arra még mindig nem válaszoltál, hogy miben hozott újat a közösségi média akkor a függés tekintetében. Tehát, hogy miért van az, hogy régen az emberek miért nem mindenhova újságokkal mentek a vonuk alatt? Szerintem olvastam egyébként ezzel kapcsolatban is ilyen tanulmányokat, hogy nagyon érdekes, hogy azt hisszük, hogy mi, mivel megfigyelünk mindent, meg mindenkit, hogy milyen tartalmak vannak a social médiában, azt gondoljuk, hogy minket is így megfigyelhetnek, és ezért folyamatosan kapcsolatban kell lennünk ezekkel a csatornákkal. Ugye ez a FOMO jelenség, nagyon félek attól, hogy kimaradok valamitől, ez a fear of missing out. Tehát, hogy emiatt is van ez, hogy gyakorlatilag rá kell néznem. Nem engedhetem meg magamnak azt, hogy kihagyok mondjuk napokat, és nem követem azt, hogy mi újság a feedemben, és egy-egy hírfolyamban mi terjed éppen. És az okoz egy olyan függést, nyilván az agyunkra is hatása van, de én, mint social media szakértő szerintem nem vagyok arra alkalmas, hogy ezt ennek a jelenségnek a fizikai hátterét megfejtsem. De hogy kialakul ez a függőség, és ezt az oldalak készítői, akik egyébként üzletemberek, nagyon jól tudják, és ugye így alakítják az algoritmust, így készülnek ezek a tartalmak, amik időről időre visszarántanak minket. De hogyha már erről beszélünk, olvastam egy tanulmányt, miszerint, hogyha vezetés közben használjuk a telefonunkat, az nagyjából annyira tompítja el az érzékelésünket, mintha meginnánk 4 pohár sört. Na most ez egy amerikai tanulmány volt, és tudjuk, hogy az amerikai sör az milyen, de hogy ennek ellenére ez egy veszély. És miért van az, hogy ez az inger le tudja győzni az életösztönt, az alapvető életösztönt? Tehát egyfelől azt gondolom, hogy az autózás annyira magától értetődővé vált a napjainkban, hogy az ember nem tulajdonít neki akkora jelentőséget, egyszerűen nem érzi azt, hogy egy másfél tonnás dobozzal megy 90-100-zal, hogy az veszélyes. Ezt még úgy elfogadom. De a telefon kézbevétele az, hogy tud túllépni az alapvető életösztönön ez az inger? Hát ez nem csak vezetés közben van, hanem ha megnézed, akkor például a TikTokon terjedő kihívások. Tavaly nyáron ugye az volt a legnagyobb hír, hogy a vonatok tetejére másztak fel fiatalok itt Magyarországon is, és én úgy tudom, hogy meg is halt ott fiatal, amikor a magas feszültség ugye áthúzott. Csak azért, hogy részt vegyen egy kihívásban. Amikor hallunk arról, hogy egy jó selfieért, egy jó posztért kimásznak olyan helyekre, ahová nem kellene. Tehát, hogy nem csak a telefontól való függés, hanem ez a másoknak való megfelelés, az én életem sokkal jobb, mint a tiétek, hogy meg tudjam mutatni, hogy gyűjtsem ezeket a lájkokat, ezeket a hát talán irigylésre méltó pillanatokat, talán ez az, ami egy picit így megzavarja az agyunkat, és nem tudnak nagyon sokan visszavenni, és azt tenni, hogy akkor nem használom a telefonomat, nem fogom megnyitni azt az üzenetet. Ugye nagyon jó, hogy nálunk, én iPhone-t használok, és ott van ez a
a vezetéshez használható üzemmód, ami azonnal elindul, amikor beülök az autóba, és bekapcsolom a navigációt, és nem jön be semmilyen üzenet, semmilyen értesítés, ami mondjuk olyan helyzetben gáz, hogyha elindulok valahová, és felhívnak, hogy sorry, máshol találkozunk, vagy csúszunk, vagy bármi van, azt sem engedi be, azt a hívást sem engedi be ez az állapot, de hogy nem vagyunk erre alkalmasak, nincsen olyan szintű önuralmunk nagyon sokszor, hogy ezzel bármit kezdeni tudnánk. Szerintem ezt is meg kell tanulni. De ez az egésznek gondolom akkor az instant jellegéből fakad. Tehát, hogy a mobilkészülék már nem egy olyan eszköz, mint egy számítógép mondjuk 10 éve, hogy kinyitod, szalad a bitkolbász, bebútol, akkor ott még vársz egy-két percet, mire működni kezd a Windows és hasonlók, hanem akkor, ha jól gondolom, az egésznek az a gyökere, hogy ez azonnal ott van a kezedben. Igen, és azonnal tudod, hogyha nyilván eleve ugye azért nehéz, mert nem fekete meg fehér, tehát elindítod a navigációt, és nagyon örülsz neki, hogy az aktuális forgalomnak megfelelően tervezi az útvonaladat. Tehát, hogyha ott dugó van, vagy lezárás, akkor azonnal elkerül. Nagyon jó, ezt nézed, de ha mondjuk mész valahová, találkozol valakivel, és szeretnéd őt erről értesíteni, azt hogy fogod tudni megtenni, kézbe kell venni a telefont, vagy fel kell hívni, akkor megint nyilván vannak erre is eszközök és megoldások, de azt gondolom, hogy egy átlag sofőr nem biztos, hogy erre fel van készülve, és az egész autós infrastruktúra, amiben beül és eljut A-ból B-be, fel van erre készítve, hogy akkor most ő kéz nélkül csak a vezetésre koncentrálva, és csak a jó részét felhasználva a telefonnak tudjon közlekedni, és biztonságosan közlekedni. Neked vannak ilyen disztópikus jellegű meglátásait, hogy majd az emberek ülnek a fejükön a VR-szettel a virtuális valóságban, és az önvezető autó viszi őket a munkahelyükre, ahol nem kell alapvetően dolgozniuk, mert a gépek úgyis elvégzik helyettük a munkát, és akkor megérkeztünk a tökéletes életbe? Vagy ez inkább egy olyan toposz, amivel nem is tudom, a technikát ellenzők szeretnek rémizgetni? Látsz erre valós realitást? Ugye időről időre azért vannak hírek azzal kapcsolatban, hogy hol tart a metaverzum fejlesztése, azt most egy picit így háttérbe szorított az AI és a ChatGPT, és mindenki azt gondolta, hogy akkor vasárnapról hétfőre mindenkinek a munkáját elveszi a mesterséges intelligencia, és olyan tartalmak kerülnek majd ki a nagyvilágba, amit aztán utána senki sem tud megállítani. Tehát vannak erre utaló jelek, de én bízom abban, hogy azért tudjuk ezt jóra használni és normális keretek között tartani, és csak zárójelben jegyzem meg, hogy én egy örök optimista vagyok, és azt gondolom, hogy mindenki jó szándékkal és a jót látja meg egy-egy ilyen fejlesztésben, ezért legyünk őszinték, ez nem mindig így van. Mert látod magad, mint Sarah Connor a shotgunnal? Nem, az ég nincs meg. De eljuthatunk egy olyan állapotba, viszont az, hogy egy VR sisakkal a fejeden ülsz, és mondjuk eljutsz egy olyan egyetemre, és ott egy olyan előadást hallgatsz, vagy egy olyan közegben vagy, ami a te fejlődésedet segíti, az szerintem egy hatalmas lehetőség. És talán a pandémia adott ennek egy extra lendületet, amikor rájöttünk arra, hogy nem kell egy helyen lennünk. Tehát, hogy tudunk, talán még hatékonyabban is tudunk úgy dolgozni, hogyha ott vagyunk a saját kis közegünkben, a dolgozószobánkban, az étkezőben, nappaliban, bárhol, ahol ezt meg lehet oldani, és tudjuk, meg tudjuk csinálni ezeket a dolgokat, anélkül, hogy utaznánk napi több órát, hogy eljussunk a munkahelyre. Egy mondat ütötte meg nagyon a fülemet, amit mondta, hogy nem kell egy helyen lennünk. És hogy ezt mosolyogva mondtad, és szerintem ez a legérdekesebb kérdése, ez a legtöbb vitára okot adó kérdés, hogy jó-e az, hogy nem kell egy helyen lennünk? Mármint nyilvánvalóan én is nagyon boldog voltam, még talán veled is voltam közös meetingen úgy, hogy én éppen a nagy kevély tetején ültem, a fülembe volt a fülhallgató, és részt vettem egy fél órás meetingen, és emiatt nem kellett a reggeli bringázásomat skippelnem, hanem mindkettő belefért. De hogy főleg a kreatív szakmában nem okoz az szerinted visszalépést, vagy nem kerülsz hátrányba, hogyha nem vagy egy helyen a kollégáiddal? Meg kell találni ebben is az egyensúlyt. Tehát, hogy nem azt jelenti, hogy mindenki izoláltan dolgozik, és hozza a legjobb ötleteit, és aztán utána egy online meetingen ezt megbeszélik, hanem nálunk is például a cégben vannak olyan napok, amikor mindenki együtt van, és közösen ötletelnek egy-egy kampányon, mert hogy tudják egymást úgy segíteni, és
számít az, tehát hogy jó hatással van rájuk az, hogy ott vannak, de nem azt jelenti, hogy a hét öt napján reggel 8-tól 5-ig ott kell lenni folyamatosan, mert hogy nem attól lesz hatékony a munka, hanem ez, hogyha megvan ez a balansz. Tehát nem gondolom, hogy te rosszabbul tudtál részt venni abban az online meetingben, mert a kevétetején voltál a bringázásodban egy szünetben, hanem ugyanúgy el tudtad mondani a gondolataidat, tudod haladni a projekt tovább, és te is nyugodtabb voltál, mert hogy ez a work-life balansz, ez sokkal jobban megvolt, és lehet, hogy többet is dolgoztál, tehát többet tudtál effektív tenni azért a projektért, mert hogy nem azon feszültél, hogy itt vagyok a harmadik meetingben, bent az irodában, a neonfényben, és este még el akartam menni bringázni, de ez már lehetetlen, mert hogy mindjárt ránk esteledik. Kanyarodjunk egy picit vissza az autózáshoz. Nyilván nagyon sokat beszélünk arról, hogy nem kéne mindenféle kijelzőkkel elvonni a figyelmünket az autóvezetésről, és az autókban az gondolom neked is, mint felületes szemlélő, az látszik, hogy évről évre nagyobb kijelzőket tesznek az autókban, amik évről évre több tartalmat zúdítanak rá vezetés közben, még akár nyilvánvalóan, tehát hogy az már 20 éve egy 5-ös BMW-ben is adott volt, hogyha az autó átlépte a 3 km per órát, akkor lekapcsolt a tévé, és hasonlók. De hogy a gyártók részéről, akkor ez most milyen fajta kognitív diszonancia, hogy a Mercedes például TikTok klienst integrál az autó fedélzeti rendszerébe. Merre mutat ez a gyártóknak a vergődése a legfrissebb generációk megragadására, vagy van-e mögött valami tudatosabb és valami messzebbre mutató? Hát a messzebbre mutató dolog az szerintem az üzleti terv, hogy hozni kell a számokat, és el kell adni ezeket az autókat. És ugye, amit te is említettél, az Z-generáció élete az elképzelhetetlen valamilyen kijelző nélkül. Amit nagyon sokan egy kifejezetten rossz dologként értékelnek, de én nem szeretném, hogyha azt mondanánk feltétlenül, hogy ez a generáció itt teljesen elveszett, és nem fogunk tudni velük együtt dolgozni, nem fogunk tudni rájuk bízni fontosabb dolgokat, mert hogy csak a telefonjukat bújják, és ezt várják az autóban is a vezetés során, hogy valamilyen kijelzőt tudjanak nézni. De hogy ezzel szerintem kezdeni kell valamit, tehát hogy ehhez alkalmazkodni kell. Maximum olyan beállításokat tudok elképzelni, hogy akkor, amit te is említettél, hogy vezetés közben nem, nyilván ha megáll valahol, akkor azt tudja használni, ha akarja, és hogyha nem akar a TikTok trendekről lemaradni, ami egyébként így kimondva elég furcsán hangzik, hogy a piros lámpánál állva meg kell néznem, hogy most éppen mi az a koreográfia, ami szerint táncolnom kellene, hogyha megérkezek az irodába. Igen, az Elmer címmel. Mert az Elmer címvásárlók és a TikTokra táncolóknak valószínűleg nagyon nagy a közös halmaza. Bár ezt nem tudhatjuk soha. Én szentül hiszem, hogy alapvetően tényleg minden a pénzről szól, tehát hogyha ez felmerült, mint igény, akkor erre van kereslet. Na de, pont a TikTokot, hogy említed, ami egy ilyen gyorsan fogyasztható formátum, hogy tényleg ott állok a piros lámpánál, mondjuk 30-40-50 másodpercet, 2 percet, és akkor az alatt végig tudok pörgetni 100 TikTok videót, de 50-et legalább. Hogy ez a piros lámpánál belenyúlkálás, amit amúgy, ahogy előbb beszélgettünk róla, hogy ezt a kereszt még meg is engedi, hogy kézben tarts telefont a piros lámpánál, gondolom mondjuk azért, hogy a navigációra ránéz, vagy hasonló. Szóval, hogy neked ez megy? Van erre valamilyen megküzdési stratégiát, hogy ne tedd, vagy ezt nem tartod károsnak, és nem, ezzel nem foglalkozol? Én ezt abszolút károsnak tartom, tehát hogy csak nem akarok olyan lenni, hogy bort iszom és vizet prédikálok, tehát hogy... Ez nem egy álszent műsor, tehát nyugodtan mondd ki, mindnyájan hibáztunk már. Igen, de már csak azóta, hogy beszéltünk arról, hogy van ez a téma, és ugye annyira megörültem neki, azt hittem, hogy esetleg valahol látta, hogy álltam az autóban, és nyomkodtam a telefont, és ezért... Miért jön a bevágás itt? Igen. De hogy már csak azóta sokkal jobban odafigyelek, és szerintem ez nagyon fontos lenne, és ezen gondolkoztam, hogy a Magyarországon többnyire az megy, hogy büntetést kapsz, hogyha ezt így csinálod, tehát nem az edukáció van feltétlenül előtérbe helyezve, ami egy picit megnehezíti ezt a dolgot. De hogyha utazol a világban, akkor azért látod, hogy különböző kultúrákban
máshogy kezelik ezt a vezetés közbeni telefonálás dolgot. Tehát Törökországban például teljesen normális, hogy akár mondjuk valamilyen játékot játszik vezetés közben, én meg hátul a taxiban rettegek, hogy vajon odaérünk-e, és én vagyok az egyetlen, aki bekötötte magát ebben az autóban. Tehát ott kicsit máshogy kezelik, és azt gondolom, hogy nekünk is így a magyar sajátosságokhoz, meg a kulturális szokásokhoz kellene ezt igazítanunk. Teljesen őszintén nem hiszek abban sem, hogy teljes tiltás kellene, mint mondjuk ami az angoloknál van, hogy egyáltalán nem érintheted meg a telefonodat. Nagyon vicces edukációs videókat találtam ezzel kapcsolatban, ahol bemutatják azt, hogy igen, lehet, hogy csak válaszolni akarsz egy üzenetre, de közben meghaltál. Tehát, hogy az üzenetet vissza tudod vonni, de a hatását azt nem tudod visszavonni, mert mondjuk egy halálos közúti baleset áldozata lettél. És ugye ez nem csak arról szól, hogy én nem nyomom a telefont, vagy próbálom a lehető legkevesebbet elővenni, vagy a legszükségesebb esetben, de a körülöttem lévőknek is ugyanezt kellene megtenni szerintem, mert hogy én vigyázhatok a többiekre, de ha látom, hogy előttem nem a forgalomnak megfelelően halad, hanem mondjuk sokkal-sokkal lassabban, és sikerül kikerülni, és átnézek, látom, hogy telefont nyom, esetleg közben még valamit elfogyaszt, tehát hogy nagyon nehéz ez, és ugyanúgy gondolom, mint a social médiánál, hogy fel kell ehhez nőni, hogy van egy tök jó eszköz, de nem tanítottak minket meg normálisan használni ezt az eszközt. A navigáció nagyon jó, az, hogy mondjuk közben hangosan tudok diktálni egy e-mailt, egy üzenetet, egy bármit, az is tök jó, de hogy többfelé fókuszálni ugyanolyan hatékonysággal nem fogunk tudni. Tehát, hogy ezt tanulmányok is bizonyítják, hogy elhitethetjük magunkkal, hogy 100%-osan koncentrálok a vezetésre, miközben a naptár bejegyzéseimet olvastatom fel, hogy akkor most melyik meeting után mi következik, és utána írok egy e-mailt, nem fog menni. Több egyszer kerül szóba ez a felnövés, ami lehetne akár falsérv is, de jelen esetben szerintem nem az. Ugye nekem az egyik kedvenc ilyen falsérvem, a rendet kell tenni a fejekben, ami mondtunk valamit, de igazából sem. Igen. És sokszor ezt a felnövést is hasonlónak érzem, mint a rendet kell tenni a fejekben, de itt pont nem. Viszont felmerül egy rohadt érdekes kérdés, hogy ez a technika és ezek a social media platformok iszonyatos tempóban változnak. Tehát tegnap még a TikTokot, az tényleg ilyen zenés-táncos 10 másodperces videókra használtuk, ma meg már vannak rajta értékteremtő komoly tartalmak. Igen. Fel lehet nőni bármihez, technológiához, médiatartalomhoz, ami ennyire gyorsan változik? Szerintem nyitottsággal meg lehet találni ezeket a dolgokat. Tehát nagyon sok embernél a TikTok még mindig ezt jelenti, hogy fiatalok félmeztelenül táncolnak. De amit te is említettél, nagyon sok értékes tartalom van ott, amit ha nem nyitott valaki, soha nem fog megtalálni. Tehát, hogyha ennyire elzárkózik tőle, tehát értem, hogy nagyon gyors tempóban változik és fejlődik ez az egész, és vannak olyan generációk, vagy személyek, akik ezt a tempót nem tudják követni, vagy nem is akarják, ott nehéz lesz ezt az egészet átvinni. De szerintem kellő nyitottsággal meg lehet találni azokat a dolgokat, amik jók és segítik az életünket. Ha nem figyelünk oda, ugyanúgy, tehát amikor ugye alkoholtilalom volt, aztán lehetett alkoholt fogyasztani, meg kellett találni ott is az egyensúlyt. Tehát, hogy igen. 1 millió alkoholista országában szerinted sikerült? Oké. Okay. Véleményedre vagyok kíváncsi, nem sarokba szorítani akartalak, csak hogyha ebből indulunk ki, hogy az egyik is egy függőség, a másik is egy függőség, nyilván nagyon sok téren eltér biológiailag, meg pszichológiailag, de hogy lehet párhuzamot vonni a kettő között? Nem tudom egyébként, hogy az alkoholfogyasztással kapcsolatban milyen edukáció van. De szerintem talán ez a legjobb hasonlat, amivel ezt a social media és digitális függőséget össze lehet hozni. Nem nagyon találtam erre jobb hasonlatot, de ha van, azt örömmel fogadom. Nyilván nem lesz mindenki alkoholista, vannak olyan hatások, amik érik az embert, ami miatt ebbe könnyebben belecsúszik, ugyanúgy, mint ahogy a Z-generációt ütjük-vágjuk, hogy folyamatosan a telefonjukat nyomják, de ők mondjuk az a generáció, akik már úgy nőttek fel, hogy azt látják, hogy a szüleik folyamatosan a telefon nyomják. Tehát ugyanúgy, hogyha tartom ezt a párhuzamot az alkoholizmusnál, akkor ott is vannak például ilyen
hasonlóságok, úgyhogy nem lesz mindenki alkoholista, nem lesz mindenki telefonfüggő vagy social media függő, de ahhoz rendben kell lennie az alapoknak, és szerintem tudni kell, hogy mi ez az egész, milyen veszélyei vannak, mire használom, mennyi időt használom, be tudom magam korlátozni, hogy egy-egy alkalmazást csak naponta ennyi ideig használjak. Vagy egyáltalán, ha letörlöm, akkor nem használom. Vettél már ezt ilyen digitális detoxban? Te csináltál ilyen korlátozásokat önmagadnak? Hogy élted meg? Nekem ugye nagyon nehéz, mert hogy... Mindenkinek nagyon nehéz. Jó, de téged felhívnak naponta kétszer, hogy nyilatkozz az aktuális változással kapcsolatban, ami egy-egy platformot egyszer. Jó, de most képzeld el azt, hogy nem tudom, naponta elolvasok 50 hírt ezzel kapcsolatban, és felhívnak, és kiderül, hogy ez az 51. hír lett volna, és széttert karokkal állok, hogy ja, hogy van még egy ilyen is. Bár szeretnék néha kiszakadni ebből a világból, azért nehezebb ezt megtennem. Kétszer volt ilyen az eddigi karrierem során, egyszer, amikor elutaztam, amikor nagyon messzire utaztam. De ez volt az, amikor csak napi 10 sztori ment ki, ugye? Gonosz vagy. Nem, de imádom követni az Instagramon, amikor ilyen Ausztriában jársz meg erre arról, hogy milyen szép helyeken vagy, és hogy bennem is van egy ilyen erős elvágyódás, hogy szívesebben lennék az Alpokban, mint itt. De nem akkor volt ez a detox, hanem az egy másik utazás volt, amiről egyébként tényleg nagyon keveset posztoltam, és az, ami miatt elutaztam, az egyáltalán nem is került ki a social térbe, pedig fontos életesemény volt. A másik pedig most a legutóbbi nyaralásnál volt, amikor tudatosan figyeltünk arra, hogy a lehető legkevesebbet nyomkodjuk a telefonunkat. A képernyőidő az a felére esett vissza az elmúlt egy hétben. Azt nem szeretném megmondani, hogy mi a fele, mert hogy az is elég ciki, de látni azt egy all-inclusive hotelben, ahol tényleg semmivel nem kell foglalkoznod, csak élvezni a nyaralást, mert etetnek, itatnak, műsorokkal szórakoztatnak, hogy a különböző családok, tehát nem csak a helyi családok, hanem a világ minden tájáról érkező családok ugyanazt csinálják, mondjuk az esti vacsoránál. Ott ülnek, mindenki nyomkodja a telefonját, a kisgyerek előtt ott van a tablet, a fején a füles, miközben egy zenés-táncos produkció van éppen a hotel vendégeinek prezentálva azért, hogy szórakozzanak. De minek, amikor ott ül az egész család, és mindenki valamilyen kijelzőt bámul. Tehát ez annyira sokkoló volt, és annyira mellbevágó, hogy nyilván segít egy picit abban, hogy leted, és azt mondd, hogy enélkül is meg tudok lenni, és tudok beszélgetni, és tudom élvezni az estét, de ez tényleg kell az önuralom, meg az, hogy felnőtt módon gondolkozzunk. Maximálisan érzem és átérzem, amit mondasz, de azért, aki ezt így kívülről szemléli, annak erősen ilyen first world problemnek tűnhet ez. Mik ennek szerinted a lehetséges negatív kimeneteli, amik azt bizonyítják, hogy mindenképpen foglalkozni kell ezzel? Tehát, hogy meddig tarthat ez a fajta elhidegülés, elidegenedés a valóságtól? Vannak már ennek esetleg extrém példái? Biztosan vannak ezzel kapcsolatban is felmérések. A személyes megélés volt itt a nyaralás végén, amikor a repülőhöz a busszal visznek el, és felszállt két Z-generációs lány így a buszra. Tehát, hogy tudta, hogy elviszik a repülőhöz, tehát ott nem kell mivel foglalkoznia. Majd az egyik megkérdezte a másiktól, hogy neked maradt még interneted? Tehát nem az, hogy becsomagoltál, minden megvan-e az útlevél, hanem neked maradt még interneted? Igen, van, megosztom, nyomták végig. És nem, elég sokáig tartott ez a buszút, és amikor megérkeztünk, tehát fel sem néztek a telefonból, és amikor megérkeztünk, akkor a lányok onnan vették észre, hogy fel kell szállni a repülőre, hogy a tömeg elindult mellettük, és hogy tényleg annyira furcsa volt ezt látni, hogy kicsekkolnak, oda becsekkolnak, és így elrobog mellettük a világ, és mondjuk lehet, hogy olyan jó dolgokat nem vesznek észre, ami egy fontos emlék lenne az életükben, vagy nem tudnak kapcsolódni azokhoz, akikkel vannak, de nem akarok ilyen bezzeg az én időmben. Meg... Ezt akartam mondani, hogy ne kezdjünk el boomeresedni, mert ahhoz szerintem mindketten fiatalok vagyunk, főleg te, de hogy
De hogy pontosan erre gondoltam, amikor azt kérdeztem, hogy meddig tarthat ez, tehát hogy mi lehet ennek a végpontja, ez például egy elég rémisztő végpont. És még így a végére két dologról szeretnék veled beszélni. Az egyik, hogy a social media egyik legkomolyabb ütőkártyája, hogy ez egy erősen kétirányú kommunikáció. Azt gondolnám. Tehát, hogy ugye régen, ha te közöltél valamit egy újságban, mint újságíró, akkor mondjuk találkozhattál reakcióval úgy, hogy a felháborodott olvasó írt egy olvasói levelet, de ahhoz már tényleg szerintem valakinek nagyon föl kellett csesznie magát, hogy postára menjen, bélyeget vegyen, borítékozzon, és elküldje az adott szerkesztőségbe. Szóval, hogy ezt viszont most ugye a kommentelés, és a reposztolás és az egyéb ilyen visszajelzési formák azok tömegével dőlnek. És ugye pont Andrással volt erről egy nagyon érdekes beszélgetés, hogy mennyire számít a komment. Hogy változtatta meg szerinted az emberek egymáshoz viszonyulását a komment kultúra? Mert ugye szokták mondani, hogy jaj, hogy mennyire lezűdött a komment kultúra, én azért látok bőséggel értelmes eszmecseréket is tartalmak alatt. Na, ott volt például a 444 példája, akinél nagyon sokáig vita volt az, hogy beszüntessék-e a kommentelést a cikkek alatt. Nem tudom, hogy ennek mi lett a vége, hogy beszüntették-e végül, azt hiszem végül beszüntették. De hogy ennek mik a veszélyei, és hogy ez hogy alakítja az emberi kapcsolatokat. És te hogy látod, itt is pessimistábban látod, vagy itt is van azért esély még a fejlődésre? Nem csak mondom, hogy optimista vagyok, én tényleg hiszem, hogy van remény, és hogy én azt szoktam mondani, hogy lehet még fejleszteni a kommentelési kultúrát nálunk is, meg máshol is a világon, tehát azért ne legyünk ennyire szigorúak magunkkal, hogy ez csak magyar sajátosság, ez azért mindenhol így van. Mi ugye a cégnél különböző cégeknek a social aktivitásait és digitális aktivitásait visszük, és vannak moderátor kollégáim, akik az egy-egy cég oldalá közzétett posztok alá érkezett, meg üzenetben érkezett dolgokat kezelik. És ott azért elég jól lehet látni azt, hogy éppen milyen állapotban van a magyar társadalom, és hogy tudnak kommunikálni, vagy hogy nem tudnak kommunikálni. Ha valami jó, akkor azt a legritkább esetben osztják meg, akkor jönnek, hogyha valami gond van. És nem feltétlenül az, hogy szeretném elintézni ezt és ezt az ügyet, hanem ez nem jó így, és halljon meg az egész családod. Tehát hogy körülbelül ez a kommunikációs szint. De a moderátor kollégáim ezt... Hogy lehet ez bírni lelkileg? Kötélidegzettek ezek, és az az érdekes, tényleg nagyon hálás vagyok nekik, úgyhogy innen is üzenem, hogy tényleg le a kalappal előttük, és mindenki legyen egy kicsit kedvesebb, mert hogy érző emberek vannak a másik oldalon is. Nehéz. Vannak ilyen tendenciák, ugye amikor elkezdődik a nyári szünet, akkor a fiatalok gyakrabban kommentelnek, jönnek a vicceskedések, amit ugyanúgy kezelni kell, hiszen az ügyfélnek azt vállaltuk, hogy kezelni fogjuk ezeket az üzeneteket. De visszatérve az eredeti kérdésre, szerintem meg kell ezt is tanulni, hogy amit nem mondok, mert nem akarom megbántani a másikat, hanem próbálom egy picit PC módon megfogalmazni, vagy mondjuk megtartom magamnak, mert hogy úgysem tudok hozzátenni érdemben semmit az adott ügyhöz. Valahogy ezt át kellene vinni a social térbe is, és nem gondolom, hogy ez a social médiának a felelőssége, hanem ez is emberi gyarlóság. Tehát tök jó odaállni valamilyen témában, valamelyik tábor mellé, felvenni a követ és odadobni, és aztán röhögve elmenni, hogy akkor most én is megtettem a magamét, és akkor milyen kemény vagyok én is. Szóval ez így nagyon nehéz. Volt egyszer egy ismert influencerrel egy ilyen live beszélgetésünk Instagramon, ahol pont ez volt a téma, hogy próbáljunk meg egy picit pozitívabban kommunikálni egymásra, és ne az legyen, hogy nézel ki, béna vagy, szar az egész, amit csinálsz, hanem a pozitív dolgokat, hogy de jó, hogy beszéltek erről, nagyon régen vártam erre, végre valaki felkarolta ezt a témát, és jöttek egymás után erre a beszélgetésünkre, hogy dögöljetek meg, menjetek a fenébe a jó indulatotokkal. Tehát, hogy így odamész kapával, kaszával felszerelkezett tömeg elé, hogy hány cukorral kérik a kávét. Tehát, hogy így nehéz, de én hiszek abban, hogy meg tudjuk ezt ugrani valahogy, és amit te is mondtál, hogy meg lehet találni a pozitív kommenteket, ebben bízom én is, csak
jó példát kell mutatni. A korábban említett, ha a szülő nyomdafestéket nem tűrő módon kommentel oda valami alá, és ezt látja a gyerek, ne lepődjünk már meg, hogy zaklatják egymást a gyerekek az iskolában, és úgy kommunikálnak egymással, ahogy azt nagyon nem kellene. Megint lehet talán egy kis párhuzamot vonni tényleg az alkoholizmussal, hogy amit mintát látsz otthon, amit magaddal hozol, csak az most akkor így mondhatjuk, hogy keletkezett egy újabb platform, ahol a te gyerekkori frusztrációid, örömeid, azok mind megjelenhetnek, megélhetővé válnak. Igen, csak egy picit ugye más, mert hogy a gyerekkori frusztrációidat akár ki is tudnád itt dolgozni, tehát hogy tudnál ezen dolgozni, mert hogyha nem tudom, az iskolában elnyomtak, nem foglalkoztak veled, pedig te belül tök tehetséges voltál, és nem tudtad megmutatni, hogy mi van benned, akkor most itt van egy eszköz a kezedben, amivel világhírű lehetsz. Meg tudod mutatni, hogy mondjuk milyen zseniális rajzokat tudsz készíteni, nem tudom, milyen szépen énekelsz, és nem kell azzal foglalkoznod, hogy ki tudsz emelkedni ebből az egészből, hogy az iskolában meg egyébként csúfoltak, mert nem tudom, elálló füled van. Legyen valami szép vége ennek a beszélgetésnek. Ez nem az volt. Úgy igyekeztem pedig. Nagyon mennél már. Még egy kört a mercivel? Istenes, végre már nem remeg a kezem. Szóval, hogyha neked mondjuk most a 17 éves gyereked éppen készülne autóba ülni, és ő már ebben a média környezetben nőtt fel, hogyan próbálnád meg rávenni arra, hogy ne telefonozzon vezetés közben? Nyilván nem lehet, mert ahogy te is mondtad, az ember gyarló, én ezért nem ítélek el senkit. Hát mondjuk, hogyha átmegy rajtam a zebrán, akkor azért nyilván igen, de hogy inkább én is az edukáció híve vagyok. Szóval, hogy hogyan próbálnád meg a gyerekedet rávenni arra, hogy ne vegye elő a telefonját? Mi szerinted a jó edukáció ezen a téren? Így a végére. Hát ez egy nagyon jó kérdés, mert a tiltásban nem hiszek, hogyha azt mondom, hogy ha autóba ülsz, akkor nincs telefonozás. Jó példát igyekeznék mutatni a gyereknek, meg valahogy nem tudom beállítani esetleg a telefonon azt, hogy legyen egy olyan mód, hogy amikor az autóba ül, elindítja a navigációt, akkor tudja hallgatni a zenét, és minden más meg mondjuk legyen lekorlátozva, hogy egy picit így mankót adjak neki, hogy ne tőle várjam el azt, hogy felugrott valamilyen üzenet, vagy látod, hogy egy csoportban benne vagy, ahol pörög egy beszélgetés, és nem tudsz ebben részt venni, mert hogy a telefonod felső részén mindig felugrik, és mindig csak az első szót tudod elolvasni, ami már elvonja a figyelmedet. Hát én szerintem technikailag próbálnék ebbe beleszállni és segíteni neki, amellett, hogy nyilván azt is ugye elmondom, hogy egy pillanatra, hogyha nem figyel, akkor már is kész a baj, és tényleg ezek az említett edukatív videók, hogy az üzenetet azt vissza tudod vonni, de azt, hogyha közúti balesetben vettél részt, azt a legkevésbé sem. És ez nem csak rólad szól, hiszen kevés az az eset, amikor jó, nyilván neki tudsz menni egy villanyosznopnak egyedül magadtól, de hogy bármikor megcsinálom. Na ezért féltem beülni abba az autóba, hogy vajon mi lesz a vége. Szóval, hogy azért általában a baleseteknek több résztvevője van, és hogy lehet, hogy ő nem nyomkodta a telefonját, lehet, hogy ő úgy ült be éppen aznap az autóba, hogy minden szép és minden jó lesz, csak te ezt kicsit elcseszted. Igen, és azt hiszem, utána, hogyha valakiben kárt okozol, akkor azzal a tudattal együtt élni, az talán nagyobb büntetés, mint hogyha magadban okozol kárt. Viszont ezt meg ugye ennek a súlyát nem érzed át addig, amíg meg nem történik. Tehát tényleg az elkerülés, az edukáció. Igen. De valahogy ezt kellene szerintem, hogy egymást támogassuk abban. Tehát hogy az autósok, akik az úton vannak, és akkor látom azt, hogy azért nem megy, mert nyomkodja a telefonját, hogy nyilván nem megoldás az, hogy átnézek, és azt mondom, hogy látlak, fejezd be, mert megállunk, és jön a pusztító Fiat 500. Igen, Fiat 500 átmegy rajtad. Hanem, hogy valahogy erre kellene valami olyat kitalálni, ami a kultúránkba belefér, és elfogadható. És ez nehéz, mert ugye vészfékező, ledudáló, ordibáló, és mutogató társadalomban élünk, tehát hogy ezt hogy lehet megoldani, ezt nem tudom. De nálad biztosan ott van a bölcsökkövet, sokkal inkább benne vagy ebben a világban. Nem. Én is az a baj, hogy azon a
most elhozol kellemetlen helyzetbe engem, de hogy egyre inkább azt gondolom, hogy nagyon sok megoldandó probléma van az utakon a mobilozás előtt. Tehát, hogy prioritást élvezés mondjuk benne van a top 10-ben, de van még előtte nagyon sok dolog, amivel foglalkozni kell. Nyilván amúgy, amit az elején beszéltünk, hogy gyorsan változik a technika, gyorsan változnak a körülmények, és hogy egy kicsit talán azzal van a probléma, hogy az ember tényleg azért lett az evolúció teteje, mert hogy gyorsan tudott alkalmazkodni, de ehhez mintha már nem tudnánk elég gyorsan alkalmazkodni. Mert ugye ezzel kapcsolatban is vannak tanulmányok, hogy az agyunk, ahogy fejlődik ezekhez a változásokhoz alkalmazkodva, hogy ezt már tényleg nem tudja, tehát hogy annyi inger ér, és annyi dolog van, amire úgy gondoljuk, hogy reagálnunk kell, de közben nem, hanem így valahogy arra kellene fókuszálni. Ugye nagyon nehéz, hogy a hosszú távú fókuszálás, a koncentráció, mint olyan, az kihívássá vált napjainkban. Tehát, hogy mi is, amit készítettünk felmérést a 14 és 25 év közötti fiatalokról, hogy mikor használja a mobilját, milyen élethelyzetben, WC-n ülve, filmet nézve, iskolában, színházban, moziban, mindenhol nyomja a telefonját, mert hogy azt gondolja, hogy nem kap elég ingert az egyik irányból. És ugye ez a nehéz, egy nagyon érdekes hasonlatot láttam ezzel kapcsolatban, hogy amikor szeretnéd hallgatni a saját zenédet és koncentrálni valamire, akkor olyan, mintha elmennél egy koncertre, és onnan jönnek a zajok a résztvevőktől, a fellépő együttestől, a háttérből, mindenhonnan. Nem tudsz koncentrálni, nem tudsz önmagad lenni. Úgyhogy ezért is kell, ugye mivel az egyik témánk ez a FOMO volt, eldönteni azt, hogy akkor én most ebben vagyok benne, az összes többi nem érdekel, és eljutni a fear of missing out-ból a joy of missing out-ba, hogy tök jó, hogy én ebből kimaradtam, és nem voltam ott, nem hiányzik, teljesen jól meg vagyok nélküle. Milyen volt tegnap a Billie Eilish koncert? Állítólag borzasztó, de sajnos nem voltam ott. Én sem voltam, és nem bánom, tehát eljutottam a joy of missing out szintre. Akkor legyen ez a végszó? Merjetek kimaradni? Nem gondolom azt, hogy ez mondjuk az ő munkásságát bármilyen szinten befolyásolná, de az én fejlődésemet ilyen szempontból, hogy tudom jól kezelni a social médiát, ami a munkám, amivel foglalkoznom kell napi szinten, de hogy ne telepedjen rám, attól függetlenül meg tudjak maradni Mariannak, aki retteg az autóban, retteg a szimulátorban, és nem ír SMS-t vezetés közben. Nagyon szépen köszönjük, hogy eljöttél. Köszönöm, hogy itt lehettem, és hogy nem öltetek meg az autóban.